Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Ez, amit most hallottak, kedves nézők, ez 4 darab leszabályzás volt, mert a haver nem akart felváltani, és érezhetően csúszik a hátul. Jézus! Nagyon komolyan megy a csávó. A csávó oda lett? Igen, benne is nagy a várakozás, úgy látom, és szabadjára engedte itt a fantáziáját, meg az autót. Az első 2 kanyar az gyakorlatilag 4 kerékben csúszva teljesült. Viszonylag lendületesen megyen az autó. De még ott is tud mozogni a hátulja. Remélem azért még ide érünk majd. Jújjúj. Mondanám azt, hogy bátran megy. Igen. Hát... Sziasztok, újra itt vagyunk, megint eltelt egy hét. A múlt héten ugye 2 szörnyetek fekete autótól vártunk remek eredményt, de kicsit azért lehangoló volt a teljesítményük. Ma elmegyünk egy másik irányba, kicsit ilyen hot hatch-ek, a jelenlegi elméletileg leggyorsabb utcai hot hatch Honda Civic Type R, és egy olyan Opel Adam R2-es típusú rally versenyautó, amely tavaly megnyerte a kategóriájában a magyar bajnokságot Hoffer Zsolti barátunkkal a volánjánál. Az egy 1.6-os szívó, ez pedig egy 2 liter turbó, úgyhogy meglátjuk, mit tudunk. János, az egyikkel soha nem mentetek, a másikkal viszont szerintem talán mindkettően már ültetek benne. Én még nem. Nem, én csak az elődjében. Elődjében, nagy különbség nincs. Én nagyon gonosz voltam, és mikor nálam volt egy ilyen autó, akkor valamiért nem adtam neki, de aztán nem voltál Magyarországon. Talán tudtad, hogy majd előbb-utóbb lesz laptán. Ne, hát sejthettem volna, de... Mind a 2 igaz lehet. Mind a 2 igaz. Mit Azt kell róla tudni, hogy az eleje, az első is szerintem nagyon jó volt. Egyszer csináltunk még régen egy másik műsorban egy összehasonlító anyagot, és például nagyon meglepő volt, hogy egyenesbe a fókuszerest úgy tologatta. Igen. Ez annó 310 lovas volt, most már 320 lovas. Ugyanaz a motor kicsit átvésülve, ami nagyon nagy újdonság benne, hogy van komfortüzemmód, de ezt pont itt nem fogjuk kihasználni. De egyébként nagyon komoly sper van benne, hogy állítható gyakorlatilag a komplett karakterisztika futóművel együtt, tehát tényleg keményedik. Én azt várom tőle, hogy ez lesz a leggyorsabb elsőkerekes autó, ergo ugye meg kéne vernie a Peugeot RCZ-t. Azaz 47.0-nál kéne jobb időt mennie. Ez most az egyedüli kételj, az a gumitra ránézve jut eszembe, de talán igen. Tehát szerintem mondjuk a második ember lehet, hogy már valamit itt ki tud behozni. Az biztos, hogy nagyon megy, és brutális féke van. Megnézzük, de első körben azért, hogy felizgathassalak benneteket, nézzük meg, mit tud az R2-es. Menjünk versenyautóval, megint már megmelegítették nekünk. Úgyhogy 1.6 szívó R2, ez gyakorlatilag a fiataloknak tervezett kategória, önöknek is, nektek is mondom, de nem csak fiatalok használják, hiszen korunkbeli... És most bekötött, hogy Zsolt, nem csak fiatal, nem azért Zsolt nem fiatal, Zsolt fiatal, majd mindjárt meglátjátok. Nem, de egyébként komoly meglett úriemberek is tudnak vele nagyon komoly eredményeket elérni, sőt, el kell mondanom, hogy az R3-as kategóriában én is versenyeztem, azt R2-es se gond nélkül lehet csapni, mert a súlyról aránya sokkal jobb benne. Mondd ki nyugodtan, nekem már sokszor mondtad, csak ezt nem, hogy az R2-esek között ez a legjobb. És az R2-esek közül ebből van azért Peugeot, Ford és még nagyon several márka, az Adam a legjobb, nem véletlenül nyert. Ebből van márkakupa is, nem? Igen, Németországban például van márkakupa R2-esből, de hát EB-t is ezzel nyerték 2017-ben, az RC3-at is ezzel nyerték, Zsolt ugye bajnokságot nyert, tehát gyakorlatilag R2-esek közül most ez a top, pedig már bejöttek az 1 liter turbók, de még mindig az 1.6 szívó szerintem szétcsapkodja. Tanuljátok meg, és aztán lássuk. Előtt talán játsszuk le, ja. Mert itt azért fontos lesz. Fontos. Hát ő. Jó, majd a jövő héten, majd a jövő héten. Nyomást. Nyomást. Figyeled? Na, egyből így kezdünk. Hoffer Zsolt már 2014 óta az Opel legkisebb rally autójával indul a hazai bajnokságban. Folyamatos fejlődést mutatva 2017-ben 4 futamon is az első helyen végzett a kategóriájában, így érdemelte ki év végén a bajnoki címet az R2-es autók között, és a teljes 2 kerék meghajtással autózó mezőnyben is. Vajon nálunk is odaver majd a kis méregzsák a Peugeot RCZ-nek? Melegíti a járművet, ami nagyon fontos. Ilyenkor mindig szeretem megkérdezni egyébként a tulajokat. Most hogy érzed magad, Zsolti? Izgulok.
Korábban jobban érezted magad, amíg te melegítetted, nem? Igen, mert én tudom, hogy melegítem, de nagyjából jó nyomások jó felszaladtak, azokat visszaengedtem, úgyhogy rendben lesz. Mondjál róla egy-két alapvető paramétert. Azt tudom, hogy 1.6 szívó. Így van, 1.6 szívó, egyébként nagyon érdekes, ugye, ami a rendőrautóban megismert 1.6-os benzines magyar motor van benne, az van megcsinálva az a homológ motorja, egy 5 sebességes SADEF szekvenciális váltó van benne, Reiger futómű, és hát ugye ez egy eredeti Opel Motorsportos autó, ezt nem is lehet Kirben vásárolni, ez csak az Opel Motorsport rakja össze. Nagyon strapabíró autó, én már egyet kukáztam el sajnos. Ez a mögött, a mondat mögött, hogy nagyon strapabíró, rosszul hangzott, hogy én már lekukáztam egyet. Így van, de azért 5. teliről estünk, sajnos, úgyhogy megmentett minket. És milyen jól megúsztad karcmentesen. Imádom a versenyautókat. Nagyon szép. Amikor te melegítetted, még sose hallottam. meg egyébként kívülről, pár héttel ezelőtt Lovász Pali is azt mondta a saját autójára kívül, hogy kívül azért elég agresszíven néz ki, ez belülről sokkal kellemesebb. Igen, kívülről egyébként vadul néz ki minden. De hihetetlen, hogy egy kis nem egy szappantartó. Tényleg egy kis dobozka, és úgy halad a pályán. Amikor a utcai autóval közlekedik és kérdezik, hogy és milyen a versenyautó, mondom, ugyanilyen. Na jó, de az sokkal nagyobb, nem? Nem. Kicsit sok cső van benne. Csak sokkal gyorsabban közlekedik. Hogy elemelgeti a hátsó keréket. Igen. Jó sper van benne. Húzza. Na, most vagyok nagyon kíváncsi. Szerintem Idő 47.538. Az jó. RCZR van előtte, az RS Focus van előtte. Kövél 3 mögé, M4 Cabrio elé. Két BMW közé esett. Az akkor ilyen 6.-7. hely abszolút van. De hát nyilvánvalóan egy 6-os szívóból, meg ilyen méretből abszolút első. Közelében nincsen semmi. Hát látod, M3, M4, tehát azért az nem olyan rossz hír. Nem is cserélem le, marad. Lóerőben mennyi? 200 eleje, nem? Úgy van, hogy a gyártó 185-öt garantál, és ilyen 190-ig megy el nagyjából, 192-ig. Egy kétszer olyan erős BMW-t azért lecsavar. Jánosom, öltözél, menjél? Ez a rallipályákon is így szokott lenni. Igen, ott is azért van baj. Vicceske? Igen, nagyon-nagyon lágy. Olyanokat bebillent. Láttam, hogy elemelgett a hátulján. Nagyon. Hát értékeljünk, 47.5. Aha. A BMW M3 és az M4 közé van. Igen. Jó, nagyon jó pofa volt. Az a furcsa nekem, hogy nagyon lágy az autó. Tehát ahogy még a gázelvételre is olyanokat rábillent, hogy... Hát meg nagyon sokszor 3 keréken forduloztál. Igen, azt érezni is. És viszont nem veszi le súlyt a hajtott kerekekre? Igen, tehát az elej, tehát tapadása nagyon-nagyon jó, tehát az szinte bárhol elbírja, tehát én is úgy óvatosan kezdtem, de aztán rájöttem, hogy nyugodtan lehet a gáz nyomni, mert nagyon jó kijön a kanyarokból, sőt, hogyha kicsit kanyar közben kicsit elkezdem a gázzal játszani, akkor billeg az autó, tehát sokkal stabilabb, hogyha gázzal megyünk, úgyhogy egészen más vezetési stílust igényel, mint amit eddig hát megszoktunk, nem tudom. Nagyon érdekes, és szerintem ebbe is még bőven lehet. Pozitív volt abszolút. Az, hogy egy 6-os szívó ilyet megy, azért azt szerintem nagyon szép. Nagyon komoly. Hát ahhoz képest, hogy milyen kicsi és mennyire erős, azt várnád, hogy megy mindenfelé. Igen. És egyébként a futómű nem. Nem furcsa, egyébként az R2-es Peugeothoz képest 27 centivel rövidebb a tengelytávja. Nagyon kíváncsi lesz. Nem használja nagyon a gumit, mert mindig csak 3-at használ. Igen. Spórol. Ez egy olyan autó, amivel még én is tudok gyorsan menni, tehát ez csak jó. Rajtelektronikában még jobb lett volna rajtad egyébként. Igen, csak azt nem akarjuk igazándiból, mert azt nem használtuk. Nem szokták elrendbe se használni. János nem használja a harmadikat. Nem, én használtam. Te kultúr vagy, ez egy állat. Lehet, hogy ott kicsit alacsony volt a fordulat, de mindegy.
Jánosom igen agresszíven közlekedteti magát. Igen. Igen, nem váltogat föl. Megnézzük, hogy melyik verzió volt a kifizetődőbb. Azt mondod? Persze. Az agresszív? 46 969. Igen. Egy 6-10-del. Aha, az reális. Az reális. Nem melegítetted neki rendesen a Igen. gumit. Peugeot RCZR elé. Konkrétan megvert hát az akkor az RCZR-t, tehát RCZR. akkor a legjobb első kerekes, Igen, ugye? igen. Igen. Egy Ez tizeddel a így volt a legjobb magyar első kerekes. rallyμπajnokságban is most idén. Igen, igen. Azért az nagyon szép idő. Igen. Az nagyon jó. Fú. Főleg, hogy ilyen hidegben ilyen. Ezt figyeltük meg, a második kör azért egy néhány tizedet jelent. Igen. Jaj. Helyet cseréltünk, de most már mindegy, ülj le. Ja. Szokatlan ezen az oldalon látni téged. Jánosom, az idő az elég komoly, mert 46.9, úgyhogy egy tizeddel a legjobb kétkerekes idő, mert ugye meg tudta verni az RCZ-et, és az utcai autók közül csak a Cayman GT4 van Igen. előtte. Igen. Meg hát a két erőt. De hát azért az egy 1.6-os szívóautótól. Hogy érezted magad? Tök jó, szerintem rossz lett a rajt, mert kicsit túl Igen, elkapott. Sokat forgott a kerék, de egyébként ez nem volt olyan rossz. Tehát abban hagytam pár tizedet, hogy utána az elsőt elrontottam, ott egy kicsit sokat gondoltam. De utána, hogy láttam, hogy mi az, ami elfér az elejének, onnantól kezdve tökre összeállt a történet. A váltó ugye nagyon jó, furcsa, hogy egy kicsit olyan puhább a fék, de fog, csak olyan nem az a Igen, azért beton. most, hogy mondod, az fura volt nekem. Igen, nem az a bíztam betonhatás. fékbe annyira. Aha. Viszont a legszebb ilyen asztralás emlékeimet idézte vissza, ugye a kedves feleségének volt egy ilyen nagyon erős 1.6-os szívó asztrálja. Tehát ugyanaz, hogy szól, hogy megy és húz, és így ez egy gyönyörű szívóhang, és csak visz. Nagyon jó volt tényleg. Jó, álljunk át a másik autónkra, ami ugye elméletileg a legjobb utcai kétkerekes. Nézzük meg, mit tud a Civic Type-R. Játsszuk le, aztán kezdhettek. Jaj, de szegény, nézd oda. Én megyek Jaj, de érte. szegény, nézd oda. Dobjuk le a sisakokat, és akkor te mehetsz. Mit vársz a Type-R-től, Jánoson? Hát csak gumifüggő a történet szerintem. Én most már eddig is biztos voltam benne egyébként, hogy az R2-es agyon csapja, de most már nagyjából hátra is dőlhetek. Én nem vagyok benne biztos. Nem? Iszonyat erős motorja van, ugye nem ültél benne. Aha. Ez a harmadikban is, ha olyan a tapadás forgatja És magát. meg tud fogni mondjuk egy Cayman GT4-et? Meg tud ilyet menni 46-ot? ment. 46 végét? Figyelj, egy RCZ-t meg kéne, hogy fogjon. Hát az a 47-0, igen. Igen, és azt mondom, hogy tehát 46-ot kéne vele menni, most kiderül, milyen állapotú rajta ez a gumi, amit vele ugye már nem tudom hány ember tesztelt, tehát Aha. így Mondjuk azt tudom, hogy a nézők nagyon-nagyon szerették volna ezt az autót, tehát örülök, hogy itt tud lenni, mert figyelj, ez egy nagy vágy. Hungaroring típusú pályán, ugye az elődje, ami ennél azért kicsivel rosszabb volt, meg lassabb is volt, főleg nagy pályákon, simán megfogta a fókuszerest, tehát sőt. Jó, de a Focus-eres nálunk jót ment, de 47, 2-t, 1-2-t, Na 47, mindegy, 2-t. hát igen. azért mondom, hogy Jó, ott vannak nagyon egymáson. 46 kéne, hogy legyen. Ha valamiért nem adja ki, akkor nem lesz annyi. Most hát ezt próbálta a kerét, tehát ezek fognak dönteni. Igen. Igen, és az a baj, hogy ennél a másodpercnél már, meg ezeknél a tizedeknél ez Ott is megúszott nem neki. fér bele. Igen. Hát itt majd neked kell valószínűleg akkor pontosabbat lenni. Hát mindig ilyenkor már az első ember, most már jutottunk arra szintre, hogy a gumi melegítő szerepkörül. Ujjjjjjjjjjjjjj. Meg is forgott. Megforgott. Igen, ennyire csúszik. Adjunk neki még egy kört? Adjunk. Ahogyan a mellékelt ábra is mutatja, a srácok azért minden évadban legalább egyszer a margóra kerülnek. Jánosunk a hátsó sikánban dobott az 1998-as Pontiac Trans Am modellel. Igaz, a történelmi hűséghez hozzátartozik, hogy a kocsi mindössze egy keréken fogott a fék, ami távolról sem tűnik soknak. Szintén János nevéhez fűződik a remek bontó szökemény Subaru Legacy kivégzése is, amikor is a hátsó egyenesben felnyíló motorháztetőnek hála, szélvédőt és tetőlemezt is kellett cserélnünk a kocsin. Fölnyílt a motorháztető! Csabi, ahogyan a múlt héten is láthattuk, pár évvel ezelőtt egy BMW M3-ast vezetett neki önhibáján kívül a pályát szegélyező gumibáláknak, míg egy remek hibridhajtás probléma miatt Jani egy ízben a harmadik kanyarban is forgott, ahogyan az a nagykönyvben meg van írva. Na, ilyenkor is látszik az, hogy tényleg nem mennek vele, tényleg hideg minden, és itt benne van a hiba. Persze ilyenkor nekem azért a vérnyomásom az nem feltétlenül a legjobb.
másodikra tudta, hogy nem szabad annyira elrúgni, jó? És most milyen óvatosan megy ott, látod? Vissza fog térni az óvatos menésére. De ha megnézed, az egyenesben azért halad. Nagyon. És egyébként a sikánon meg gyorsan jött át. Egyébként ezeknél még azon szoktam gondolkozni, hogy nem biztos, hogy a legkeményebb beállítás jó erre a pályára. Nem, lehet, hogy egy ebuában kell menni, igen. Most is kicsit mozog a segge. Igen. De már az a szórakozik, hogy bejáratéven megrántja inkább. Igen. Na. Ebből látszik, hogy tetszett neki, tetszett tovább. 850. Nekem lesz igazam. Jó, lehet, hogy a gumi, de nekem lesz igazam, nem tud 46-ot. Hat mögé, azt Opel OPC elé. Hát meglátjuk rajta a világ szeme. Hallgassuk meg, mit mond két mondatban, és aztán mehetsz. Hát szerintem mennyi, amíg használható. Ja. Akkor mennyi? Annyira a gumi a határ? Mert 47,8, tehát az azt jelenti, hogy 8 tizeddel lassabb, mint az RCZR, és 7-tel, mint a Focus RS. Ezt normál gumival simán Igen? De Jani is azt mondja, hogy 46-ot kell tudnia. kellene tudnia, de ezzel a gumival biztos nem. Semmi. Hát ez szomorú. Szomorú, de egyébként arra jutottunk, hogy már ez számít igazándiból, hogy milyen Igen, van. itt igen, meg ez a motor szerintem már túl erős első kerékhez. Egyszerűen, tehát hiába van benne sper, bármi, ahogy elkezded nyomni a gázt és egy picit nagyobbat, akkor megy tovább egyenesen, mert mind a kettőt elforgatja. Tehát... Hát igen, ez széttépni a saját hajtását, és Igen, annyira erős. igen, tehát ez... És nem finoman adagolható, hanem egyszer csak megjön. Így. De hallod is így. Hát meg másodikban is forog alatt a kerék. Tehát Simán. Hát mondjuk ez a gumi, igen. de... És mennyire volt a baj? Mert azt néztük, hogy egész szépen csak az aszfalton forogtál, nem? Csak az aszfalton, semmi. Nem, hát a hátulja az nulla tapadás volt az első kör, nulla. Hát meg még Már azt egyből néztem, az első balosnál elúszott, hát mondom ez. hát még a célbafutásnál is itt is megrántottad, még itt is megúszott ebbe a kanyarba is. Nem, ennek a guminak vége van, az egészen biztos. Az autót így nehéz értékelni szerintem. Nyomja a gázt és jön a kék füst. És szerintem rosszabb lett, mint a tiéd. Hát, nem tudom. Idő 47,943. Egy tizeddel Egy rosszabb. tizeddel rosszabb. Hát nem tudja a 47-0-át, én értem a gumit, de... Szomorú tény. Szintén Opel OPC mögé lenne, X6 M tuning elé. Megmondom őszintén, nekem egyáltalán nem harmonikus ez az autó. Túl agresszív, túl sok. Ugyanezt látom én is. Visszahozzuk nyáron, hogy megnézzük esetleg jó Nézzük gumival. meg egy jó gumival, meg Igen. minden, de... Mert ha Jani ennyire hisz benne, akkor azt mondom, hogy hozzuk vissza, de... Egy tizeddel rosszabb, 47,9, úgyhogy abban maradtunk a Csabival, hogy csalódás, de visszahozzuk nyáron jó gumival. Mert azt mondjátok, hogy az a határa. Figyelj, kettős rácsz a gázra, amikor megjön a turbonyomás, elúszik az eleje. Tehát, hogy így elkapar. Ezt mondtam, hogy nem hiába van sper akármi, Semmi. akkor elkezd menni előre. Mármint És utána az egyen próbáltam meg ott a célegyenes, vagy ott a hátsó egyenesre ráfordulni, amikor már harmadik, de akkor meg egy halott tartományból kezd el építkezni. Ahogy harmadikban megint elcsúszik orra. Hát ez meg a másik, hogy ez a motor szerintem túlzottan ki van hegyezve. Tehát lehet, hogy rámentek, hogy hú, most övéké a legerősebb 2000-es, de nehezebben vezethető. Igen. Tehát ilyen klasszikus turbomotorokat idéz a óriási turbójukkal. Igen, és az meg nem jó ebben a világban. Ez most ilyen nagyon nem, éles, nagyon, de emiatt ugye kanyarodni lehetetlen, mert úgyhogy gázt is ad. És hiába ugye próbálgattam minél finomabb gázzal, Nem ahogy tudsz. megjön. Az egyik csalódás volt, a másik viszont cserében nagy öröm. Azért nem volt rossz a mostani életünk se. Jó, hogy itt voltatok velünk, keressetek bennünket mindenféle internet oldalakon, Facebook, YouTube, lájkoljatok, kövessetek bennünket, sziasztok! Figyelj, amúgy ezt neked is mondom, csak lehet, hogy Janinak elfelejtettem, hogy rúgjad nyugodtan, jó olaj van benne, a motor nagyon jó állapotban van, hát a fék az egy kicsit. Még, Pistán.
Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Készen állsz? Automobil és tuning show március 23-25 között a Hung Expon.